Híradásunkat szintén berekfürdővel folytatjuk. Érdemes hűvösebb időben is ellátogatni a strandra, mert ha megéhezünk, a vendéglátósok akkor is nyitva vannak. Barta Anikó vállalkozó házias ételek büfét üzemeltet a strand területén. Elmondása szerint kedvező szezonra számít. Hát természetesen jó szezonra számítunk. Igaz, most ez az időjárás nem annyira kedvez nekünk, de bízok benne, hogy ránk süt a nap, és sok vendég fog berekfürdőre látogatni. Pozitívan állok hozzá, mivel nagyon sokan most nem hiszem, hogy a külföldre tudnának utazni, így bízok benne, hogy a mi híres gyógyfürdőnket meg fogják látogatni. Az ide érkező vendégek közül mi a tapasztalata? Itt ugye a büfésoron vagyunk. Mi az, amit előnyben részesítenek, jobban keresnek ételek közül a választékból, és történt-e az árakban változás? Az árakban még nem történt változás, természetesen, mivel a húsárak folyamatosan emelkednek, így elképzelhető, de ez még nem biztos, hogy árat kell emelnünk. Hát az, hogy mit keresnek, nagyon változó, ugye nálam széles a spaletta, levesektől pörkölteken keresztül a menüig, frissen sültekig minden kapható, és nem tudom megmondani, hogy melyik a legkeresettebb. Természetesen ugye hungarikum, a karcagi birka pörkölt. Most várok hétvégén vendégeket Lengyelországból, akik már előre bejelentették, hogy parasztkiflit kell nekik sütni. Szívós Imre, a Pocak büfé alkalmazottjának elmondása szerint egyre több ember érkezik a strandra. Minden korosztály megfordul náluk és fogyaszt a büfé széles kínálatából, amely a tavalyi árakkal dolgozik. Már most a hétvégén, mióta a gyógymedence beindult, azóta jönnek a vendégek egyre fokozottabban többen, főleg hétvégén. Nagyon bízunk benne, hogy hát valami lemaradásból valamit vissza tudunk hozni. Mi az, amit elsősorban az önök palettájáról ételek közül keresnek? Ki az a korosztály, aki itt megfordul elsősorban? Hát minden korosztály megfordul. Ugye az idősek azok olyan értelemben, hogy tapasztaltabbak, de a vidékiek azok ugye ezeket a kunsági ízeket nem nagyon ismerik. Ők teljesen másképpen főzik. Valamikor vitatkozunk egy picit ma, úgyhogy mert azt nem úgy kell csinálni, mert ők ezt nem így csinálják Salgótarjánba vagy Dunántúlon. Fiatalok is szeretik nagyon, egytál ételeink vannak, birka, marha, csülök, babujás, toroskáposzta, pizza és kenyérlángos, meg rétesünk van. De úgy minden korosztály nagyon meg van elégedve vele. Ugye a gyógymedence azért volt nekünk hiányos, hogy az itt van közvetlen mellettünk. Az ízek ugye mennek és jönnek, hogy dezodorba ezt az illatot hol lehet kapni. Úgyhogy nagyon szeretik az ételeinket.